Na, ez most 2K, 50 FPS lesz. És megyünk szerelni. Megnézzük, vagyis hát átrakjuk a hátsó sávvédőt, és közben megnézzük, hogy hogyan is lesz. Egy kicsit itt sötétke van. Kicsit nagyon. Persze a képernyőnek most kell kikapcsolnia. Azért nem mindig jó ez a képernyőzár. Ha valahol ott leszek, de nem sokáig leszünk ilyen sötétben reményeim szerint. Csak megnézem pontosan melyik illik bele. Azt utána egy gyors mozdulattal már ki is lehet szedni. Csak kell hozzá fény. Mert ahogy ti sem, úgy én se látok. Hát ez nagy. Azt kell, hogy mondjam, ez nagy. Ez lesz a belevaló. Jó. Akkor ezt fő csatoljuk oda. Ezt ide. Kicsavarozásra állítjuk. Kicsavarozásra. Úgy. Hát történt egy kis olyan balesetem, hogy oké, én kiszedtem, de hogy a anya az leesett. Szóval az nekem itt semmiféleképpen sem túl jó megoldás volt. Pölznek a gipszkartonától. De megvan az anya. Hülye barom vagyok, tudom. Mondjad. Mondjad, Ádám, mondjad! Hülye geci barom! Hát mit csinálsz? Hát normális vagy? Elhagytam egy alátétet, már megint. Nem is volt. De ott van. Elbújt. Na, gyertek velem. Úgy lő fény a világosba. Elméletben tökéletesen kell, hogy lássál. Aztán a front se tudja. Jaj, Istenem. Hogy én mindig a sárvédőkkel vagyok megáldva. Kicsit sem unalmas már a történet. Na, nézzük a képernyőt. A kukát elkérjük segítségül. Úgyni. Így látszik minden. Ezt ide be kell nekem dugni. Így. Oda föl kéne rakni, csak nem fog tudni. És így. Így. A lyukba bele erőszakolom. Úgy. Mehet rá ez, a kis alátét. Ami ez a kis csavar
úgy fölhúzzuk, amennyire föl lehet. Megnézzük, hogy jó-e. Jónak tűnik. Úgyni. Hát nem a legjobb, de reményeim szerint nem fogja bezavarni. Ó, ha meddig pörög ez még te? Hát mint látszik nem zavarja, mert telibe pörög. Jó. Hát én azt mondom, hogy ez a szervizelés is elkészült. Kemény, nem tudom hány perc alatt, de nem volt olyan sok. Na, töltöm fel a YouTube-ra a videókat. Jó nézést, Ádám! Én Zöldüljünk voltam, ha már kinevetted a YouTube csatornámat. Úgyhogy bafogjál meg, kecske! Meg!